Hát sok szeretettel köszöntenék ismét újra mindenkit. Hát egy jó ideje nem volt már műsor. Ilyen ez a vizsgaidőszak. Így utólag is kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek, illetve a jövőre vonatkozóan boldog új évet. A mai napon egy műszaki hibáról ejtenék szót. Hát ugye az élet az rendez folyamatosan, így jött is a történetnek való, igaz nem ezzel az autóval, egy 99-es F-Astráról van szó. Annál jött elő az a műszaki probléma, amiről a szó lesz. És hát vágjunk bele. Kezdjük magával a hiba jelenséggel. Ugye hajnalban mentem dolgozni, arra lettem figyelmes, hogy hát már egy jó 10 km után sem mozdult ki a hőfokmérő, pedig annak az autónak nem igazán kell sok, mivel hogy benzines autóról beszélünk. Igen könnyen forralta is a vizét, volt vele korábban probléma, már úgy mondom, hogy forralta, hogy a termosztát hibából adódóan volt az, hogy felforralta a vizét, tehát viszonylag gyorsan melegszik. Különösképp miután elérte az üzemi hőfokot, könnyen eléri a 100-at akár, tehát nagyon hamar be tud kapcsolni, eléri azt a hőfokot, hogy a ventilátornak be kelljen kapcsolni, a hűtőventilátornak. És miután leautóztunk már egy jó 10 kilométert, a hőfokmérő pedig alig akart kimozdulni, tehát nem igazán akart elérni az üzemi hőmérsékleti szintet, ezt a 95 fokot. Kezdett gyanússá válni, mivel volt korábban olyan problémája, hogy a termosztát zárt állapotban megszorult benne, ismét arra gondoltam, hogy ez lehet a gond, csak most nyitott állapotban gondoltam én, hogy megszorult, tehát ezért folyamatosan keringeti a vizet. Egyébként is hideg idő volt, tehát mínuszok voltak, és ebből fakadóan gondoltam én, hogy nem akar melegedni. Hát kicsit gyanúsabb volt már, amikor már a 20. kilométer után sem, tehát még mindig ugyanott tartott a vízhőfok. Sajnos nem nagyon tudtam vele foglalkozni, miután beértem a munkahelyre, mivel rögtön be kellett mennem. Majd ezt követően haza jöttem vele. Vagyis hát, ha jól emlékszem, valamennyit melegedett, tehát emelkedett a hőfok, mutatott valamennyi emelkedést a hőfokmérő, ebből gondoltam, hogy ez a termosztát hiba, amire én gondolok, ez beigazolódni látszik. A műszak végeztével pedig elindultam haza, ott is a jelenség hasonló, picivel melegebb volt az idő, valamennyit kimozdult a hőfokmérő, de nem sokat. Na, otthon már rá tudtam, volt lehetőségem ránézni, hogy mi lehet a gond, ugye felnyitottam a motorháztetőt, hát láttam, hogy hiányzik a kiegyenlítő tartályból, az ablakmosó kiegyenlítő tartályából a hűtőfolyadék. Hát jó, akkor mi lehet a gond? Apránként egyébként fogyogatott belőle, hát most ez, hogy gondoltam arra is, mert van ismerősnek Opel Corsája, ott is fogy a víz, de igazából, tehát figyelgettem korábban az olajat, vagy hogy lehet-e hengerfejes, stb. Emiatt el is vittem autószerelőhöz, ott megvizsgálták, hogy esetleg van ez a fajta módszer, amilyen kémiai anyaggal kimutatja, hogy kerül-e olaj vagy kipufogó gáz a hűtőfolyadékba, és ebből állapítják meg, hogy hengerfejes-e az autó. Az azt mutatta ki, hogy nem hengerfejes, tehát hogy valahol valami gond van a vízzel. És hát részben az én hanyagságom is volt ez, hogy nem foglalkoztam akkor jobban vele, de úgy kellett ezt elképzelni, hogy mit tudom én, tehát egy hónap alatt fogyott 1 decit a hűtőfolyadék, tehát ilyen nem vészes történet volt, de most viszont hát elfogyott, és itt is arra gondoltam elsődlegesen, hogy a saját hanyagságomból fakadóan jutottunk el idáig, tehát hogy
nem néztem egy ideje a hűtőfolyadék szintet, az pedig lefogyott ennyire. Pont annyi volt benne egyébként, hogy a kiegyenlítő tartály aljában még volt. Ebből fakadóan föltöltöttem, következő nap mentünk vele, nem is volt gond. Helyreállt a működése is, tehát mutatta a hőfok jelző a hőfokot rendesen, nem melegedett túl, hajlandó volt kellőképpen felmelegedni a motor, tehát nem gondoltam nagyobb gondra. Majd következő nap, amikor elmentem boltba, akkor láttam a boltból kijövet, hogy hát bizony valami csöpög a motorháztető, vagy hát a motorháztető alatt, vagy alul. Jó, hát akkor még hazamentem, megnéztem, ismét üres a kiegyenlítő tartály, de hogy maga honnan csöpög, hát látszódott ugye, hogy van a kiegyenlítő tartályból induló cső a blokk irányába, onnan a blokk felől pedig a hűtő irányába, hűtőradiátor irányába is jön egy cső, és valahol, hogy ott lehet a gond, mert ott látszott, hogy ott a víz. És ez lett volna maga a jelenség, ugye. Itt jött az, hogy fel kellene tárni, hogy mi maga a probléma. Fölé gurultam az aknának, hogy jobban meg lehessen vizsgálni, hogy onnan szivárog a hűtőfolyadék. Akkor látszódott az, hogy hát én először arra gyanakodtam, hogy az idő elhasználta a hűtőcsövet, hűtőfolyadéknak a csövét, az valahol kirepett, valamilyen okból kifolyólag, és ott szivárog. De a cső maga az látszott alulról, hogy az száraz, tehát nem onnan jön a folyadék. Annyi látszódott, hogy a hűtőnek az alsó része, a motortér felől nézve, az hát nedves. De hogy konkrétan honnan jöhet, ugyanis tehát másik csöveknél sem látszódott probléma, illetve föntebb sem volt nedves maga a hűtő. Hát gyanítható volt így, hogy a hűtőre szerelt hűtőventilátor mögött lesz a probléma. Akkor már sejtettem, hogy valószínűleg kiukadhatott a hűtő valamilyen okból, de azt nem tudtam, hogy milyen okból. És hát levettem a hűtőt, hát nem egy bonyolult dolog. 2 ilyen lemez alkatrésszel van hozzá csatlakoztatva magához a hűtőhöz, vagyis hát azon keresztül van oda csavarozva a hűtőhöz, azokat kellett kilazítani, lejött a hűtő, és egyből láthatóvá vált a probléma, ugyanis a hűtőn volt egy lyuk, látszódott, hogy a hűtőradiátornak a lamellái azok ugye egy ponton elhajlottak, illetve hogy hát onnan szivárog a hűtőfolyadék, hogy ott nedves, mert addigra már nem szivárgott, már nem volt nyomás a rendszerben sem, és hát hogy ott van a probléma, kiukadt a hűtő. Na de mi okozhatta? Azon se kellett túl sokat gondolkozni, ugyanis ami ez a lemez alkatrész, amit említettem, hozzá van fogadva a hűtőventilátornak a műanyag burkolatához. Ezek úgy vannak fölfogatva, hogy 6 lapfejű átmenő csavar, túloldalon egy anyával a csavar, hosszabb ugye túllóg az anyán, és hát ez mivel a hűtőnek a fölfogatása olyan, hogy tehát bele van állítva egy ilyen gumialkatrészekbe, fölülről is abban van benne, és ezek hát elég jól el vannak már öregedve, meg ridegülve, tehát tud rázkódni a hűtő valamennyit, és hát így a hűtőventilátor is tudott rázkódni, és ez a rázkódástól szépen fogta ez a csavar, és elnyírta a hűtőt. Igazából kibírta volna, ha nem pont ott, ahol a hűtőben lévő csövek helyezkednek el. Ott nyírta volna el a csövet, mert az, hogy most a lamellákat elhajlítja, vagy azokban okoz némi problémát, vagy hát deformációt, az nem lett volna önmagában gond. De így elnyírta a csövet,
és ebből fakadóan pedig ott szivárgott el a víz. Hát akkor megvan a megoldás, kellene hűtő. De ugye itt felmerült már maga a kérdés is, hogy mivel hogy ez történt, hogy hát lehet az is, hogy hengerfejes lesz az autó, ugye, hogy nem volt elegendő hűtése, mivel annyi víz sem volt benne, hogy mérje a hőfokot, vagy nem rendesen mérte a hőfokot, ebből fakadóan meg lehet, hogy a hengerfejtömítést sikeresen elégette a motor. Ez majd valószínűleg a későbbiekben fog kiderülni, hogy ez valóban így volt-e. Hát rendelni kellett egy hűtőt. Megjött a hűtő, jó magyar 23 000 forintért, nem egy vészes összeg egyébként, bár amikor átvettem, akkor jeleztem is, hogy hát ez szélesebb, mint az egyébként cikkszám alapján lett rendelve, vagyis alváz, illetve motorszám alapján lett kiválasztva a hűtő. Nem én általam autószerelővel hozottam az alkatrészt, és amikor megjött, látszott, hogy szélesebb, úgy szélesebb, hogy mélyebben nyúlik be a motortérbe. Nem sokkal, egy néhány milliméterrel ez a hűtő, és akkor jeleztem is, hogy ez már szemre is szélesebb ez a hűtő, mint az eredeti. Azt mondta az autószerelő, hogy nem baj. Hát, mint kiderült, végül is nem baj, de okozott némi problémát, ugyanis a beszerelés során hát ott voltak gondok, ugye fölülről fogja 2 ilyen fém távtartó magát a hűtőt, azok csavarral vannak odafogatva a karosszéria lemezéhez, mivel az egyiket ki tudtam tekerni, a másik pedig annyira összerosdásodott a lemezzel, hogy beleszakadt. Tehát így nem is tudom, 1 órás szerelésből lett rögtön 2, azt a csavart onnan ki kellett fúrni, és úgy a törött darabot akkor már ki tudtam venni, tettem a helyére egy másikat, és hát ugye tettem volna be a hűtőt a helyére. Hát az is igaz, hogy nem a legjobb minőségű hűtőről van szó, ugyanis a csőcsatlakozásoknál mindenhol sorja volt, azokat le kellett szedni ahhoz, hogy megfelelően tudjon zárni a cső, stb. Akkor van benne ugye az egy gomba, ami, hát bevallom őszintén, nem tudom a funkcióját, gondolom a hőmérsékletet mérheti egyébként. Tehát azt is ki kellett cserélni, azt átrakni az új hűtőbe, annak a tömítése egy alumínium gyűrűvel volt megoldva, ahogy azt helyrehúzták, ugye nyilvánvalóan rögtön el is deformálódott, tehát alig lehetett lehajtani is magáról ennek a gombának a menetéről, illetve már újra felhasználni nem lehetett ebből fakadóan, mert annyira eldeformálódott, ahogy levettem, és hát azt választottam megoldásnak, hogy kértem tömítőpasztát, és a gombát körbe nyomtam tömítőpasztával, és így lett a helyére tekerve. Egyelőre működik, még szivárgást nem tapasztaltam ott, és hát a helyére kellett volna tenni a hűtőt. Ugye ott tartunk, az alsó gumi ágyba bele is helyeztem, majd hát ugye a távtartón is állítani kellett, mert most pontosan nem emlékszem, valamihez hozzáért volna. Egyébként a szerelésről magáról is készült videó, az a 3. szintű csatornatagoknak elérhető, de 1 év múlva egyébként mindenki számára elérhető lesz. És helyére lett téve a hűtő, fel kellett volna helyezni vissza a hűtőventilátort. Ugye a csövek fölmentek bilincsel együtt, ugye gyors bilincses mindegyik, tehát nem volt túlzottan bonyolult dolog összeszerelni. Az jött volna hátra, hogy akkor a ventilátort vissza kellene tenni. És hát a helyzet ugyanaz lett volna, a ventilátornak a csavarja. Egyrészről voltak ott
klímacsövek, amik miatt nem lehetett pontosan helyreilleszteni a ventilátort, mivel hogy ugye, mint mondtam, szélesebb ez a hűtő, ezáltal nem tudtam a ventilátort elég mélyre engedni a csövek miatt, így azokon is alakítani kellett. Ez valószínű egyébként, hogy ez egy olyan klíma, amit utólag szereltek be ebbe az autóba, legalábbis ahogy az autószerelő nekem mesélte, mert az F-Fast-Trackban divat volt utólag szereltetni ezeket a típusú klímákat, talán, vagy ahogy ő elmondta, és hát ez így aggatott. Tehát amikor gondolom beszerelték, akkor nem aggatott a régi hűtő, vagy ahhoz annak a méreteihez igazodtak, ennél a szélesebb hűtőnél pedig hát így már problémát okozott. Kintebb hajtottam a csöveket, hál' Istennek a tartó elemei azok engedtek annyit, hogy lehetett rajtuk hajlítani, és helyre tudtam tenni a ventilátort, viszont az látszódott, hogy az egyik csavarja, ráadásul az, amelyik elnyírta az előző hűtőt is, az ugyanúgy bele fog érni ebbe a hűtőbe is. Na, mondom, ez így nem jó, nem kellene megint 2 hét múlva még egy hűtőt venni. De viszont az érdekes, hogy fölötte szinte ugyanabban a síkban van egy csavar, és az nem ér bele egyébként a hűtőbe. Na mindegy, tehát ezt az alsó csavart, ezt kivettem, így is még 2 ponton csatlakozik ez a rögzítő lemezekhez, amiken keresztül ugye föl van fogadva a hűtőre. Ezt az alsó csavart, ezt összehúzottam kötegelővel, vagyis hát annál a furatnál, hogy azért ne tudjon mozogni, és így került a helyére a hűtő, így már nem ér bele egy csavar sem a hűtőbe. Föltöltöttem a rendszert, és azóta működik az autó. Hát a hengerfej probléma, esetleges hengerfej problémának a kérdése az még megválaszolásra vár, ez lehet akár fél év is, vagy több, hogy kiderüljön, hogy lett-e ilyen jellegű problémája az autónak. És végül is azóta is gond nélkül lehet használni az autót. Mondom, tehát akit érdekel maga a szerelésről szóló videó, az tagként megtekintheti, vagy vár egy évet, és elérhető lesz mindenki számára. És hát ez a történet, ez ennyi volt. Köszönöm szépen mindenkinek a megtisztelő figyelmét, az egész évre vonatkozóan is. Kívánok mindenkinek sikerekben gazdag, boldog új évet, és hát vagy idén, vagy jövőre még találkozunk. Szép hétvégét mindenkinek. Szervusztok!